Sziasztok, kedves emberek, David vagyok, de most nem mutatom magamat, mert fontos játékba veszünk részt. Ezért egy kicsit leközelítem magamról. Auci meg ott rúgdalja a labdát. Apukámnak azért van vas, és nem vas, hanem ilyen seprűnyél, hogyha esetleg felugorna a kutya, picit ráüssön a seggire. De mindegy, ez már a mai videóm lesz, ami kutyával fogunk játszani apával, de most csak ezt mutatom be, mert azért mi is szeretnénk olyan, hogy 20 percet játszani apával. Igen, ez csak 4 perces videó lesz, nem több, mint 2-3 perces, vagy egy, nem tudom. Itt a pici gazdám, most az avval megrúgom a Cézárt. Avukám, most miért rúgtad el? Vagy akkor rátok közelítek. Itt a majom. Kutyuli! Cézárt, amilyen hallgassál. Sikeresen elkaptam a labdát. A cipőm meg lerepült, kedves emberek. Látjátok? Ez itt láb. Kedves emberek. Túl nagyot rúgtam a labdába. Na jó, ennyi lett volna ez a videó. Még egyet apukám belerúg abba a pici labdába. Köszönöm szépen a figyelmet, mára ennyi volt a videó. Ott a majom, ha még közben jár. Ja, és viszlát! Jaj!